Gazdasági Rádió. Komáromi Balázs interjúját hallották. Egy olyan sportprogramot szeretnék a figyelmükbe ajánlani, amelyen a résztvevők miközben jól érzik magukat és kikapcsolódnak a hétköznapok gondjaiból, egyúttal a rákos gyermekeken segítenek. De a gyermekek számára is sok érdekességet tartogat a program. Február 12-én a Testnevelési Egyetemen megrendezendő egésznapos farsangi jótékonysági családi és sportnapról számolunk be. Lukács Sánta Andrea, Hámori Melindát, programszervezőt kérdezte a részletekről. Elsősorban családosokat és mozogni vágyókat várunk, illetve minden olyan személyt, aki szívesen segít másokon. Ugye a rendezvény, ahogy a nevében is benne van, jótékonysági rendezvény, így szeretnénk, hogyha azok az emberek, akik szeretnék magukat jól érezni, kikapcsolódni, és a hétköznapoktól elszakadni, azok mindamellett, hogy ezt élvezhetik, megtehetik, tud segíteni másokon is. A gyerekeknek is, ahogy szintén a címben benne van, farsangi mulatság lesz, jelmezversenyt szervezünk, ahol a végén a legjobbaknak nyeremény jár majd. A vendégek fogják értékelni a gyerekek farsangi jelmezeit szavazással, illetve tulajdonképpen a nagycsaládosok az első célpont, és azon kívül mindenki, aki megtalálja a kedvére valót ezen a rendezvényen. Ugye most a szórakozás részéről beszéltünk, de hát valamiért ez a rendezvény létrejött. Kiken segítenek azok, akik azon kívül, hogy jól akarják érezni magukat, még esetleg áldozatokra is hajlandóak? Rákos gyerekeken lehet segíteni. A Gyermekrák Alapítványt kerestük fel, az ő részére szól a felajánlás. Minden vendég, aki belép, egy urnába bedobhatja az általa kívánt összeget, amivel hozzájárulhat azoknak a gyerekeknek a gyógyulásához, akik közül néhányan meg is jelennek a rendezvényen, találkozhatnak velük, beszélgethetnek velük, illetve ezek a gyerekek is a családtagjaikkal szintén részesei lehetnek magának a rendezvénynek. Hogyan képzeljük el ezt a segítséget? Anyagi segítségről van szó, vagy esetleg egyéb segítséget is nyújthatnak azok, akiknek ilyen jellegű ambícióik vannak, és mennyire számítanak, és mire költik majd ezt a pénzt? Én abban reménykedem, hogy minden belépő legalább 500 forinttal hozzájárul. Ha nem pénzben szeretne hozzájárulni, akkor én úgy gondolom, bármilyen termék, illetve ajándék szintén örömöt okozhat ezeknek a gyerekeknek. A befolyó összeget a nap végén ünnepélyes keretek között átadásra kerül a Gyermekrák Alapítvány elnökének, aki szintén jelen lesz a rendezvényen, és én abban reménykedem, hogy az az összeg, illetve azok az ajándékok, amiket mi ott össze tudunk gyűjteni közös erővel, azt egyenlő arányba szét tudják osztani minden olyan gyereknek, akinek szüksége van arra, hogy a kezeléséhez esetleg gyógyszerre tudja költeni ezt a pénzt, vagy egyszerűen csak, hogy jó kedve derítsék, hogy játszani tudjon, hogy jobban érezze magát. A gyerekek szülei kapják majd meg ezt a készpénzt. Igen, és ők arra költik, amire szeretnék. Igen, az alapítványon keresztül a gyerekek szülei kapják meg, és utána arra fordítják, amire nekik szükségük van. Ebben a mai rohanó világban nagyon keveset fordítunk, akár saját magunkra is. Nagyon keveset foglalkozunk azzal, hogy nekünk mi a jó, mert rengeteg időnket elvesz az, hogy a kötelezettségeinknek eleget tegyünk. Ez most egy olyan lehetőség, ez a vasárnapi rendezvény, ahol összeköthetünk két olyan dolgot, amire ritkán akad lehetőség, tehát odafigyelhetünk magunkra, a saját szórakozásunkra, ahogy ezt már korábban említettem, illetve ezzel egy időben még egy plusz olyan dolgot tehetünk, amire talán még a saját magunk szórakozásánál is kevesebbszer jut lehetőség, hogy másoknak segítsünk. Ezeknek a gyerekeknek remélem tudunk olyan pluszt adni, amivel nagyobb örömmel és önbizalommal fordulnak majd a további útjuk felé. 500 forintot említett, hogy ennyi azért jó lenne, ha esetleg mindenkitől befolyna. Igen. Mi van azzal, aki mondjuk több ezer forintot, vagy akár több 10 000 forintot ajándékozna? Ő is megteheti, vagy esetleg csekken is lehet fizetni? Ő is megteheti, tehát nyugodtan odajöhet, megteheti, mindenki kap majd egy köszönőkártyát, amivel szeretnénk tudatosítani az emberekben azt, hogy ők tényleg egy jó célt szolgálnak, és az összeg, amit ők felajánlanak, tudják, hogy a legmegfelelőbb helyre kerül, annak juttatjuk el, akinek tényleg szüksége van rá. Miben rejlik a különlegessége ennek a rendezvénynek? A különlegessége abban rejlik, hogy nagyon széles körben szeretnénk elérni az embereket, így a sport
programokat színesítjük fotókiállítással, különböző bemutatókkal, gyerekeknek játszóházzal, amit az Eleven Park játszóház hoz el a rendezvényre, illetve koncertekkel. 2 koncert lesz, a Hit the Road Band és a legújabb felfedezettek egyike, az Apollo 23. Gazdasági Rádió. Gazdasági Rádió. Hámori Melindát, a program szervezőjét hallották, a riporter Lukács Sánta Andrea volt.